Vajdaságba, Grásztól nem messzire fogunk menni, olyan kb. 20 kilométerre, és igazából ez az egész honnan jött, hogy Takatuka nevezetű fesztiválon találkoztunk egy sráccal, úgy hívják, hogy Dani, de mi csak mesternek hívjuk, és ő megkért minket, segítsünk házat építeni. És mi fogtuk magunkat így négyen, és gondoltuk, hogy kimegyünk, és csak úgy segítünk nekik házat építeni. Erre az egészre összesen 10 000 forint áll rendelkezésemre. Tehát Dani, a mesterünk, aki most sajnos nem tudott velünk jönni építeni, Amsterdamból küldött nekünk úti költséget és szponzorálta az utunkat. Ilyenkor még mit sem sejtve vacsoráztunk, és fogalmunk sem volt arról, hogy tulajdonképpen hogy is néz ki az a hely, ami körülöttünk van. Az első este Oliver, akivel előtte sohasem találkoztunk vagy beszéltünk, egyből megkérdezte, hogy a házban vagy a tipiben szeretnénk-e éjszakázni. Egyhangúan a tipi mellett döntöttünk. A tűz körül elmesélte nekünk Szufi mestere tanításait, hogy hogyan alakult az élete, és amiben is tudunk a segítségére lenni. Mivel ez a vlog a kis költségvetésű utazásokról szól, nem állt szándékomban minden ott élőnek az arcába nyomni a kamerámat. A ház, amit építenünk kell majd, valójában egy templom lesz, ami különböző szertartásoknak fog helyet adni. Valójában nem építkezésre van szükség, hanem a telken lévő fákat kell kivágnunk. Alapvetően nem csinálnánk szórakozásból, de tudjuk, hogy a fák vagy általunk, vagy nélkülünk, de így is úgy is ki lesznek vágva. És valahol megnyugtat az a tény, hogy több ember spirituális fejlődéséhez és önmegvalósításához járulunk hozzá, és járnak hozzá ezek a fatörzsek, ahelyett, hogy egy szekrény vagy egy dohányzó asztal lenne belőlük. Meggyógyultam. Egyben jobban vagyok.
Szóval már meg is kezdtük a favágást. Utána fogjuk felvágni a fákat 4 méter 50-es darabokra. És utána ahhoz a házhoz fogjuk majd vinni őket, hogy előkészítsük a többieknek majd a tetőszerkezethez szükséges alapanyagokat. Ez az a ház, ahol majd lesznek a ceremóniák, és ezt fogjuk felépíteni. Vagyis pontosan nem fogjuk felépíteni, mert annyi időnk nem lesz. 36 darab nagyobb ilyen fát kell majd gyűjteni, és aztán majd lesz még egy tetőszerkezet is. De csak vasárnap fog érkezni az az ember, aki tudja, hogy hogyan kell felrakni ezt a tetőt. Aha. Sziasztok, követők! Hát itt teszik a cserkészparadicsomot. Ne kamerázzál, magyar, adjál egy cigi! Ben vagyunk a házba, és a Olivernek az ismerőse, aki itt lakik, leszaladtunk hozzá, hogy megkérdezzük, hogy ez most egy kígyómarás volt-e, és azt mondta, hogy itt a napokban láttak egy ilyen 1,5 méter hosszú kígyót, szóval elég valószínű, igen, 1,5 méter hosszú kígyót, szóval elég valószínű, hogy egy kígyó volt. És be is kapcsoltuk a számítógépet, hogy utána nézzünk interneten, de felhívtuk Olivert, és azt mondta, hogy elvileg itt mérgező kígyó nincsen a környéken. Szóval lehet, hogy inkább leszedem a League of Legends-et gyorsan. Sajnos olyan lassú a számítógép, hogy nem tudjuk megnézni. Letölteni a League of Legends. Igen, sajnos nem patchelt fel a League of Legends. De viszont arra gondoltunk, hogy ahol megcsipett a kígyó, ott volt egy ilyen kis fészekszerű rész, vagyis hogy ott nagyon össze volt állva a száraz fű. És hogy felkeressük, és megpróbáljuk levideózni a hatalmas kígyót, ami megmart. Igen. Megkeressük a Basiliscus fészkét, aztán megfolytatódott tovább a munka. Ennyi. Amúgy igen, azért mondta, hogy a izzasztó kamrába most azért lesz a kígyó ünnepe, mert egy 3 méteres kígyót látunk környéken, vagy 6. A szemtanúk szeme általában nem ismeri fel nagyon pontosan ezeket a kígyó méreteket, de biztos, hogy durva fogai vannak. Ja igen, pont, hogy hívják azt a ceremóniát? Sweat Chamber. Na szóval mindegy, ez a lényeg, hogy ma lesz pont egy kígyó ceremónia, amit itt fognak lent tartani, és majd abba is belenézünk. Gázsi közben egyedül borogatja a fákat az erdőbe. Anyás, az mi? Azt nézd. Jézusom. Jézusom. Amúgy ez is jót tud csípni már, nem? Hát nem tudom. Esküszöm, ez egy kullancs, geci. Ez egy pók. Ez nem pók. Ez kullancs. Pók, bazd meg. Szóval az volt az a hely, ahol megcsípett, vagy megmart a kígyó, de most nem találjuk. Na jó, majd visszajön az Oliver, aztán megkérdezzük, hogy tényleg egy kígyó volt-e, vagy nem. Most elugrunk a billába, szójatáért, egy kis kajáért, piáért, és utána kezdődik a ceremónia, ami éjfélnél is tovább fog tartani. Ja. Kipakolsz ebből légy közben tudjuk pacolni? Kipakolok a táskából, hogy Gázsik tudjon szemetet tenni bele. Hát tudom mi van még. Kezdjük? Mit tesztek? Csipi. Kérek egy kicsit. Majd odaérünk. Azt gondoltam. Majd veszünk. Na mégiscsak adj egy marit. Ha a szavatosságokat épp elérő ételeket is felhasználják, több millió ingyen étkezést biztosíthatnának azoknak, akiknek gondot jelent a napi betevő megszerzése.
Mi szerencsére nem tartozunk ezek közé. Csak hogy hülyek maradjunk a csatorna nevéhez, megmutatjuk, hogy hogyan is lehet könnyen élelmiszerhez jutni a szupermarketekből. Ezeknek egy része már lejár, de bőven van olyan, amelyik nem, és most tegye fel a kezét az, aki még nem evett vagy vásárolt romlott ételt. Angliában a Real Junk Food csapata már létrehozott egy úgynevezett élelmiszer hulladék szupermarketet, ahol a boltokban kidobásra ítélt, de még fogyasztásra tökéletesen alkalmas élelmiszereket lehet megvásárolni, fizess amennyit tudsz alapon. A Food Not Bums önkéntesekből álló csapata több mint 1000 városban oszt ételt a rászorulóknak. Majd nem kívánom a friss jó paradicsom, mert belhálóz. Memóriahabos pizzás csiga párna. Visszajövjünk egy fél óra múlva? Évente mintegy 1,3 milliárd tonna élelmiszer dobnak ki a gazdagabb országokban, melynek értéke majdnem $1 trillió felel meg. Ennek az összegnek már a fele véget fedne a világ éhezésének. Ugye az egybe ugyanazokat szedik a kukával, amiket megevettünk. Kolbász, marcipános Red Bull, még több, még több. Kolbász? Ó, mondjuk ez a csirke, ez jól néz. Ez biztos, hogy megeszem. De ez miért van kidobva? 2020-ba jár le. Van egy kis húsvéti, nem tudom milyen süti. Marcipános Red Bull. Ezt nem tudom, hogy olvasta ki a gyerek. Van még valami, ami nem fér be? És az friss zöldségeket visszateszi a kukába. Torta? Azokat nem hozod el, jó zöldséget. Az a születésnapi buliról most dobták ki. Nem. Ebbe belenéztél? Az is lehet, hogy izgi. Távirányítós kis. De Nikó 16 az mikor volt? Ez még nincs is. Ez mi lehet? Én tettek? Na, visszaértünk a villából. Megvacsoráztunk, most van 7 óra, és most kezdődik a Sweat Lodge ceremónia. Már a szertartás előtt kicsit úgy éreztem, hogy nem minden oké velem. Megkérdeztem Olivért, hogy mennyire javasolja, hogy részt vegyek rajta, és azt válaszolta, hogy mindenképpen próbáljam ki, főleg mert a kígyó lesz a középpontban, és feltehetőleg nem csalán csípett meg annyira, hogy utána nem tudtam lábra állni. A jelenleg ismert legősibb írott beszámolók az időszámításunk előtti 5. századból valók Hérodotosz tollából, aki a szkítáknál jegyzett fel ilyen rituálét, ami a Sweat Lodge névre hallgat. Ez a test, lélek, szellem egyidejű tisztulását, gyógyítását szolgálja. Egy gallyakból épített búra volt a váza az izzasztókunyhónak, aminek a közepén egy gödör helyezkedett el. Erre a búrára pokrócokat és ponyvákat terítettek. Ez szimbolizálta az anyaméhet. Vele szemben hatalmas köveket raktunk a még meg nem gyújtott farakásra, és közben énekeltünk. Miután 40-nél is több követ rátettünk, azután a tűzért felelős személy, az úgynevezett Firekeeper begyújtotta. A fák ropogása közben ruháinkat levetettük, és egyetlen törülközőbe csomagoltuk magunkat. Miután felszenteltük a tüzet, elindultunk a sötét kamrába. A nők előre, és utána a férfiak. A gödör körül kuporogtunk, mint egy kis család, pedig a résztvevők felét még csak nem is ismertem. Már kezdtem megszokni a légkört, amikor Oliver felszólalt, hogy jöhet az első. Egy vasvillán érkezett meg a focilabda méretű első kő, ami olyan narancsos-piros színben izzadt, hogy a körülöttem ülők szemében láttam felcsillanni a fényét. Egyből levert a víz. Majd jött a második, harmadik, és így tovább. A szertartás 4 körre volt bontva. A páratartalom és a hőmérséklet fokozatosan nőtt. Oliver egy csilingelő hangszeren játszott, néha gyógynövényeket szórt a kövekre, néha pedig hideg vizet locsolt rájuk. Nem sok idő múlva a páratartalom úgy megugrott,
hogy semmit sem lehetett látni a forróságtól, azt éreztem, muszáj becsuknom a szemeimet. Úgy kuporogtam ott a forró burokban csukadt szemekkel, akár egy csecsemő az anyamében. Miközben a többiek énekeltek, én magamban gondolkozni kezdtem megmagyarázhatatlan dolgokról, és próbáltam kikapcsolni mindent, ami csak összeköt a testemmel. A hideg víztől több 100 éves kövek szétrepedtek, és a bennük lévő energia felszabadult. Egyszer csak egy rossz gondolat kizökkentett az egyensúlyból, és már az első kör végénél jártunk, amikor iszonyatos rosszul tört rám. Kékes fényeket láttam pislákolni, és a bent ülőkön ugrálni, pedig a szemeim hacsukva voltak hanyítva, semmit sem lehetett volna látnom a sötétben. Hirtelen jött pánik és klausztrofóbia tört rám. Szóltam is Olivernek, aki sok ehhez hasonlóval találkozott már gyógyításai során. Egy ideig nyugtatgatott, de végül úgy döntöttem, hogy kimegyek. Mikor kiértem, megcsapott a hideg levegő, de mint egy újszülött lábra sem tudtam állni. Kint már kabátos idő volt, de én egy szál törőközőben gőzölögtem a fűben ülve, és közben bambultam a még mindig több mint 3 méteres lángon égő tüzet. Az időérzékem és a külvilág teljesen elveszett. Csak a gondolataim és a tűz létezett. Később a tipiben feküdve már csak a többiek üvöltözéseit hallottam, mielőtt álomba merültem. Biztosan állíthatom, hogy hálózsákban, földön fekve ennél jobbat és ennél mélyebbet még soha életemben nem aludtam. Thank you.